siastok, kert barátok, elgondolko tatok már azon, hogimi a titká azoknak a kerteknek, amik tavasszal sinte felrobanak az eletol, ahol a virágok síneszebbek, a zöld szegek pedig hatalmas ranonek, sokan azt hiszik, a vállás drága, bonyolult vegiszerekben rejlik. De mi van, ha azt mondom, a megoldás sokkal egyszerűbb, ez csupán egyetlen kanálnyi egyregi modi, természetes anyagból. Ebben a videóban felfedünk egy olyan titkot, ami után garantáltan más csemelnéztek majd a talajra. Tartsatok velem, ezt megmutatom, hogyan változtathatjátok a kerteteket egy igazi paradicsommá, egyetlen apró trükkel. Mielőtt belevágnánk a szurujébe, beszéljünk egy kicsit a kiinduló pontról, amivel a legtöbb kertes sembeszül. Évről évre a növényeink kivonzsák a talajból az értékes tápanyagokat. A föld kifáradt, szerkezete leromlik, ez a terméshozam csökken. Ilyenkor nyúlunk a mutrágiákhoz, amik gyors, de gyakran rövid távú megoldást kínálnak. Ez nem mindig tesznek jót a talaj élővilágának. Az organikus kerteskedés hívei azonban tudják, hogy a természet maga kínálja a legjobb megoldásokat. A kompost az ered trágiamány fantasztikus dolgok, de van egy olyan koncentrált, természetes erőforrás, ami célzottan képes kezelni az egyik legfontosabb elemet, ami a boszéges virágzáshoz ez természetesen elengedhetetlen. Ez az, amire ma fókuszálni fogunk. Akkor hát leplezzük le a titkot. A codaser, amiről beszélek, nem más, mint a contlist. Igen, jól hallottátok contlist. Ez egy finomra orrolt por, amit állati contok feldolgozásával állítanak elő. Talán nem hangzik túl vonzónak, de a növények számára valóságos superélelmiszer. Míg a legtöbb általános mutrágia a nitrogénre fókuszál, ami a zöld növekedésért felel, a contlist egy másik, kulcsfontosságú makroelemben, a foszforban rendkívül gazdag. A foszfor az, ami a növények energiavalutájaként működik. Nélkülözhetetlen a gyökerképződéshez, a virágzáshoz és a terméskötéshez. Emellett jelentős mennyiségű kalciumot is tartalmaz, ami erősíti a növényi szétfalait, ez ellenállóbbá teszi a betegségekkel szemben. Ez a természetes, lassú lebomlású tápanyagforrás az, ami valóban a mélyben fejti ki hatását. Most, hogy tudjuk, mi ez az anyag, nézzük meg, miért is olyan hatékony. A kulcs a foszforban rejlik. Képzeljétek el a növényi gyökerzetét egy hatalmas, föld alatti hálózatként, ami a tápanyagokat és a vizet szállítja. A foszfor ennek a hálózatnak a főepitomestere. Amikor egy fiatal palantát elültetünk, az első ez legfontosabb feladata, hogy eros, kiterjedt gyökerzetet növesszen. A contlistból lassan felszabaduló foszfor pont ebben segít, szerkenti a hajszál gyökerek képződését, így a növényi sokkal nagyobb felületen képes felszívni a szükséges tápanyagokat. Egy eros gyökerzettel rendelkező növényi jobban viseli a szárazságot, ellenállóbb a kártevókkel szemben, ez összességében sokkal életerősebb lesz. Ez az alap, amire minden más épül. Ha a föld alatt rendben vannak a dolgok, az a föld felett is meg fog látszani. Rendben, a gyökerek eroszek. De mi történik ezután? Itt jön a képbe a contlist másik superképessége, a virágzás és a terméskötés felturbozása. A foszfor nem csak a gyökereknek, hanem a reproduktív szervek, vagyis a virágok és a természek fejlődésének is az egyik legfontosabb motorja. Ezre vetetek már, hogy néha egy növényi gyönyörű, zöld leveleket hoz, de virágot alig, vagy a virágok lehullanak. Mielőtt természé válnának, ennek gyakran a foszfor hiány az oka. A contlist biztosítja azt a plusz energiát, ami ahhoz kell, hogy a növényi ne csak a levelzetére, hanem a virágzásra és a gyümölcsök kinevelésére is tudjon koncentrálni. Az eredmény több virág, nagyobb, zamatosabb termész. A rosszák, a paradicsom, a paprika, az eper, mind imádni fogják ezt a kis extra loketet. A legfontosabb kérdés persze az, hogyan használjuk helyesen. Itt tényleg igaz a mondás, hogy a kevesebb néha több. Az általános szabály az,
hogi ulteteskor egiteas kanálni, vagi egi kiseb evo kanálni, contlistet keverjünk el abban a földben, ami közvetlenül a növényi gyökereihez, az ültetőgödör aljára kerül. Nagyon fontos, hogy ne csak a felszínre sorjuk, mert a foszfor nem egi mozgékony elem a talajban. Ott kell lennie, ahol a gyökerek fel tudják venni. Keverjük el alaposan a földdel, hogy ne érintkezzen közvetlenül a gyökerekkel nagy koncentrációban. Ez a lassú lebomlásnak köszönhetően hónapokon keresztül biztosítja majd a folyamatos tápanyag utánpótlást, pont akkor, amikor a növénynek a legnagyobb szüksége van rá. Ez az egyetlen kanálni gondoskodás tavasszal, ami egész szezonban meghalálja magát. Térjünk rá egy gyakori tévhitre. Sokan azt gondolják, ha valami jó, akkor abból a sok meg jobb. A csontlist esetében ez egyáltalán nem igaz. A túlzott foszforbevitel ugyanis több kárt okozhat, mint hasznot. Egyrészt megégeteti a fiatal, érzékeny gyökereket. Másrészt ez a nagyobbik probléma, gátolhatja más, szintén létfontosságú mikroelemek, például a cink a felvetelet. Ezt a jelenséget tápanyag antagonizmusnak hívjuk. Hiába van jelen a vas a talajban, a növény nem tudja felvenni a foszfor túlsúly miatt. Ennek a hiánynak a jelei a levelek szárgulásában mutatkozhatnak meg. Tehát tartsuk magunkat a javasolt mennyiséghez. Egi kanál egi palantához boven elegendo. Ne eszünk kísértésbe, hogi, biztos, ami biztos, alapon többet adjunk, mert azzal pont az ellenkező hatást érhetjük el. Meli növények a csontlist legnagyobb rajongói? A lista meglehetősen hosszú. Általánosságban elmondható, hogy szinte minden virágzó és termést hozó növényi halász lesz érte. Különösen ajánlott a hagimas virágok, mint a tulipán, a narcisz vagi, a játszint ültetésekor. A csontlist segít nekik energiát raktározni a következő évi virágzáshoz. A rosszák is imádják, dúsabb, illatosabb virágokkal hálálják meg. A veteményezkertben pedig a gyökerzöldségek, mint a szárgarépa vagi, a cekla, sokkal sebb, formásabb gyökereket fejlesztenek. És persze ne feledkezzünk meg a kert stárjairól, a paradicsomról, a paprikáról és a padlisanról sem. Ezek a növények kifejezetten foszforigényesek, főleg a terméskötés időszakában. Egitavási adag csontlist megalapozza az egész szezonos boszéges termést. A hogi vannak rajongók, úgy vannak olyan növények is, amelyeknek jobb, ha nem adunk csontlistet. Fontos tudni, hogy a csontlist enihen lúgosítja a talajt. Ez a legtöbb zöldségnek és virágnak nem jelent problémát, szót kifejezetten előnyös lehet. Azonban vannak olyan növények, amelyek a szavanyú talajt kedvelik. Ilyenek például az afonia, a rhododendron, az azalea vagi, a hortensia. Ha ezeknek a növényeknek csontlistet adunk, megzavarhatjuk a számukra ideális talajkémhatást, ami miatt nem tudják felvenni a szükséges tápanyagokat, és a leveleik szárgulni kezdenek. Tehát, mielőtt használnánk, mindig tájékozódjunk az adott növényi igényeiről. A szavanyú talajt kedvelő növények esetében maradjunk a speciálisan nekik kifejlesztett tápoldatoknál. Az organikus és fenntartható kerteskedés korában a csontlist egi igazi kincs, míg a szintetikus foszformutrágyak előállítása energiaigényes. És a bányásható foszfátkészletek végesek, addig a csontlist egi természetes melléktermék. Az élelmiszeriparban keletkező csontok újrahasznosításával készül, így hozzájárul a körforgásos gazdasághoz és csökkenti a hulladékot. Mivel lassan, a talajban élő mikroorganizmusok segítségével bomlik le, nem áll fenn a vezelje. Hogi a tápanyagok a talajvízbe mosódnak, mint a gyorsan oldódó mutrágiák esetében. Ezzel nem csak a növényeinknek teszünk jót, hanem a környezetünket is védjük. Ez a fajta tudatos tápanyag utánpótlás a modern, környezetbarát kerteskedés egyik alapillére.
Végül, de nem utolsósorban beszélünk idozítésról, mikor a legideálisabb kijuttatni ezt a csodasert, a legjobb időpont a tavasi ültetés, amikor a palantakat, hagimakat vagi a szabad földbe vetett magokat a helyükre tesszük, akkor érdemes belekeverni az ültető gödör földjébe. Így a fejlődésnek induló gyökerek azonnal hozzáférnek a foszforhoz, ami a kezdeti növekedéshez elengedhetetlen. A másik kiváló időpont az ősz, a kerti szezon lezárásakor. Ha ősszel beásszuk a contlistet a veteményes talajába, a téli hónapok alatt a mikroorganizmusok elkezdik lebontani, ezt tavasra a tápanyagok már felvehető formában várják majd az új növényeket. Ez különösen a gyümölcsfák és bogyószbokrok esetében hasznos, mivel feltölti a tápanyag raktáraikat a következő szezonra. A 10. pont a hosszú távú hatás. A contlist nem egig gyorsan ható codaser, ami egyik napról a másikra látványos változást hoz. Ez egi befektetés a talaj egészségébe, a lassú lebomlás azt jelenti, hogi a hatása hónapokon, szot, akár egi éven keresztül is érvényesül. Nem csak az adott szezonban látjuk az eredményét, hanem hozzájárul a talaj szerkezetének és tápanyag tartalmának hosszú távú javításához is. A benne lévő kalcium segít megelőzni a paradicsom retteget betegséget, a szúcsrothadást, a folyamatosan rendelkezésre álló foszfor pedig évről évre erősebb, egészségesebb növényeket eredményez. Az egi kanálni por tehát nem csak egyetlen növényit táplál, hanem az egész kert ökoszisztémáját támogatja, ez egi fenntartható, termékeny közeget hoz létre a jövőre nézve. Összefoglalva tehát, láthattatok, hogy egészszerű természetes anyag, a contlist milyen elképesztő hatással lehet a kertünkre. Ez a koncentrált foszfor, ez kalciumforrás a titka az erős gyökerzetnek, a dús virágzásnak és a bőséges termésnek. Ne feledjétek, a kulcs a helyes használatban rejlik, csak egi kanállal, közvetlenül az ültető gödörbe keverve. Ezzel az apró lepéssel nem csak a növényeiteket tápláljátok, hanem a talaj egészségét is hosszú távon javítjátok, mindezt vegyszerek nélkül a természet erejével. Remélem, hogy hasznosnak találtátok ezt a videót. Ha igen, kérlek titeket, hogy egy lájkkal és a csatornára való feliratkozással támogassátok a munkámat, hogy a jövőben is sok hasonló tippel tudjak nektek segíteni. Most pedig ti jöttök. Ti használtatok már contlistet, vagivan más bevált természetes praktikátok a talaj javítására, írjátok meg a tapasztalataitokat a komment sekcióban. Nagyon kíváncsi vagyok rájuk. Köszönöm, hogy velem tartottatok, sziasztok!